Nagy szeretettel és sok lelkesedéssel üdvözlök mindenkit, ez itt a Mobil Arena YouTube csatornája, Rapid tesztünk következik. Ebből a dobozból, amit előttem heverészik, már előrángattuk a Nothing Phone 4A Pro nevű telefont, ami hát ránézésre is tipikus Nothing, és egyébként, hogyha megnézzük, hogy mit tud, akkor is azt fogjuk mondani, hogy tipikus Nothing. Szóval, hogy nincs benne túl sok meglepetés, de érdemes róla beszélni, mert meg kéne találnunk a helyét a piacon. Ugyanis. Ez ugye az van, hogy ennek a telefonnak az ára Magyarországon 205 000 forint a 128 GB-os tárhellyel, de ez Európában, hát ugye országtól függően valamivel 500 euró alatt marad, mondjuk a németeknél 480 euró, de hát ugye ezért a 128 GB-ot kapod meg, és ugye miután nem bővíthető a tárhely, ezért az lehet, hogy szűk lesz egy ponton, viszont hát nem kell nagyon-nagyon sokat ráfizetned, hogy megkapjad a 250 GB-os verziót, úgyhogy rögtön ez az első tudnivaló róla. A másik tudnivaló, hogy most éppenséggel ez pont úgy önnyökbe kerül, mint a korábbi Nothing Phone 3, ami hát egy kicsit azért erősebb gép, és értem, hogy az egy picit régebbi, de hát nem tudom, hogy amellett ennek mennyi létjogosultsága van, illetve azt is említsük meg, hogy van egy Nothing Phone 4A is a piacon, ami jelentősen olcsóbb, és nem sokkal tud kevesebbet, viszont talán nem néz ki ennyire vadul, mert hogy ez egy jól kinéző telefon. Egyrészt mondjuk el, hogy marha nagy. Ennek főleg az az oka, hogy kapott egy nagyméretű kijelzőt, ami 6,83 hüvelykes, de egy AMOLED kijelzőről beszélünk, ami Full HD-nál kicsit jobb felbontást tud, és egyébként 120 Hz-es képfrissítésre képes, de nem LTPO, de van benne PWM 2160 Hz-en, ami jó a fejfájósoknak, és az általános fénysűrűsége, vagy legalábbis mint mi mértünk, az inkább csak azt mondanám, hogy egy jó közepes, mert direkt napfény alatt olyan nagyjából olyan 1600 nitet tudod produkálni, ez egyébként elég ahhoz, hogy te kültéren is lássad rajta a tartalmat, de hogyha nagyon szembesüti a nap, akkor már nehezebb lesz az olvashatósága, pláne mert valamilyenre tükröződik is, illetve pláne azért is, mert ugye, mint ahogy a legtöbb Nothing telefon, ebben is van ez a fekete-fehér monokróm témázás, ami miatt, hogyha sötét háttér van, akkor a kültéri láthatóság nem lesz annyira acélos. Na, de, hogyha körbeforgatjuk, akkor azt fogjuk látni, hogy ez azon túlmenően, hogy nagy, azon túlmenően elég egyedi, viszont nem annyira egyedi, vagy másképp egyedi, mint a többi Nothing Phone, mert nincs az a transzparens hátlap rajta, mint ami ugye a gyártónak a többi készülékre jellemző. Ugyanakkor viszont kölcsönvették azt a kamera plató megoldást, ami hát most egyre több telefonon jelentkezik, vagyis, hogy nem csak a kamerák állnak ki a hátlapból, hanem a teljes panel, vagy az azt körülvevő terület is, de a Nothingnál ezt nagyon jól meg tudják tölteni tartalommal, ami azt jelenti, hogy ugye nem csak ide kerültek a kamerák, hanem ide került a hátlapi glyph kijelző is. Ugye van ez a glyph interface, ami a Nothing telefonokon a kezdetek óta megvan, és azt most hát egy más szintre emelték, vagy legalábbis azt mondom, hogy a Nothing Phone 3 megoldása az nagyon hasonló módon egy ilyen kijelző formátumot ölt, de megmarad ez a dot matrixos kialakítás, ami egyrészt jó pofa, másrészt néha egy picit hát kevesebbet kínál, mint amit elvárnál tőle, mondjuk tipikusan azon, hogy lehet szelfizni vele, de hát maximum arra jó, hogy a fejedet nagyjából be tudja tájolni, de egyébként nyilván egy ilyen dot matrixos megjelenítőnek nem olyan magas a felbontása, hogy értelmezhetően tudja értékelni azt, hogy mi látszik a fejedből, és egyébként hogy nézel ki. Na, de ha még tovább haladunk, akkor hadd mondjam el, hogy hát ugye ebben már van eSIM támogatás, ugye a 4-ában nincsen, mellett be lehet tenni 2 nanoszimet is. Sztereó hangszórók vannak, ami hát úgy sztereó, hogy az alsó egy hangszóró, a felső pedig ugye a beszédhangszórót használja, emiatt nem tökéletes a sztereó élmény, mert a felső az kevésbé lesz erélyes, mint az alsó, és nem is feltétlenül annyira jó a minősége, mint amennyire szeretnénk. Ugye volt nálunk nemrég Honor 600, ott azért jobban sikerült ezt megoldani, de nem bántóan rossz. Illetve hát ami talán még érdekes, és főleg ugye az előző generációs Nothing Phone-ok kapcsán egy fontos változás, hogy az az Essential gomb, ami eddig ugyanazon az oldalon volt, az a többi gomb is, az végre átköltözött a másik oldalra, így nem feltétlenül nyomod meg véletlenül, de most is az van, hogy nem átprogramozható ez a gomb, és nem is kikapcsolható, hanem mindenképpen Essential funkciókat fog ellátni, tehát ilyen AI izéket fog neked előhozni, aminek a hasznossága attól függ elsősorban, hogy milyen nyelvterületen tartózkodsz, mert a nagy európai nyelveken, meg a világnyelveken néha lehet hasznos, de mondjuk azokon a kisebb nyelveken, mint a magyar, hát elég bénácska.
Hardveresen egy Snapdragon 7 Gen 4 van benne, ez egy klasszikus középkategóriás chipset, semmi különös. Van benne 8 GB RAM, hát ugye vagy 128 vagy 256 GB belső tárhellyel, és egyébként van rajta egy Android 16, amire a Nothing, hát hogy mondjam, az ismertebb gyártók közül kicsit szomorú módon egy relatív rövid support időtartamot biztosít, mert csak 3 főverzió frissítést ígérnek. Annál azért most már mindenki többet kínál, tehát 5-6 év szokott lenni a standard, pláne ebben az árkategóriában, szóval ez egy picit szomorú. Ugyanakkor viszont azt kell mondjam, hogy a Nothingnak a felülete, ez a kezelőfelület, amit használnak, ez egyrészt nagyon közel áll a stock Androidhoz, amit nagyon sokan szeretnek, másrészt pedig nagyon jópofa kis vizuális gegekkel van feldobva, és hát ugye van egy-két Nothingos extra benne, ugye az egyik ilyen az Essential Space-hez tartozó AI funkciók, a másik ilyen természetesen a Glyph interface a hátulján, a harmadik pedig az, hogy a Nothing egyéb eszközeivel való kommunikációt és egy külön alkalmazás segíti, és az tök seamless működik, de egyébként megkapod a standard Android eszköztárat, és hát ugye be lehet témázni ezt a dot matrixos kialakítást, amitől egyedi is lesz a külső, különböző ilyen jópofa widgetekkel, és egyéb kis apró vizuális extrákkal. Egy jól használható, jól optimalizált, áttekintető logikus felület, ami tényleg hozza azt, amit elvárunk a márkától, és nincs benne semmi különösen meglepetés, nincs benne semmi zavaró, nincsenek benne kéretlen hirdetések, tehát egy ilyen letisztult felületről beszélhetünk. Na, ami ugye a Nothing telefonok egyediségét az első időszak óta viszi magával, ez a Glyph interface. Ugye ez egy hátlapi megjelenítő. Vannak olyan telefonok, ahol csak néhány ledecske, van, ahol egész komplex dolog, és ez ugye a komplexebb kategóriába tartozik, mert egy ilyen kör alakú hátsó kijelzőt látunk, amin alapvetően fehér négyzetekkel egy dot matrixos kijelzőt kapunk. Ezt elég sokféleképpen lehet paraméterezni. Nyilván elsősorban az értesítések megjelenítésére fontos. Egyrészt ugye hívásokhoz, üzenetekhez és egyéb értesítésekhez hozzá lehet rendelni, és lehet nagyon jól paraméterezni, nem csak a tekintetben, hogy melyik alkalmazás milyen típusú grafikával jelezze, hogy értesítés érkezett, hanem akár személyekhez is lehet kötni ezeket az értesítéseket. Tehát például fel tudja azt ismerni, hogyha valaki olyan ír nekünk Messengeren, vagy egyéb üzenetküldőn, aki be van állítva, akkor az ő speciális ikonját fogja megjeleníteni, tehát hogy egy ilyen jópofán jó paramétereződő dolog. Ezen kívül van ez a Glyph folyamat opció is, ami különböző külsős alkalmazásoknak az ilyen visszaszámolós dolgait is vizuálisan megjeleníti, ugye tipikusan ez, amikor vársz egy Uberre, akkor ott látod a hátsó kijelzőn is, hogy hol tart, meg egyébként hát arra is alkalmas, hogy mindenféle ilyen mini alkalmazásokat, mini játékokat tegyünk ki rá, dobókockát, órát, és egyébként is tényleg ilyen kis csecsebecséket, ha úgy tetszik. Szóval egy ilyen jópofa megoldás, mindenképpen egyedi, mindenképpen olyan, amit más nem csinál, és pont ezért sokszor elég szerethető is. Kamerás fronton, hát ugye összesen 4 kameráról beszélünk, az előlapi 32 megapixeles, egyébként meglepően jó, szépen elkülöníti a hátteret, és nem teszi narancssárgává az emberek arcát, szóval, hogy ezt már megugorja egy előlapi kamera, akkor én már általában elégedett vagyok. A hátlapi kamera set az ugye 3 modulból áll, van 2 50 megapixeles kameránk, ugye az egyik a főkamera, a másik ugye a zoom kamera, és a harmadik kameránk az ultraszéles, az viszont csak 8 megapixel, ez ugye a leggyengébb láncem a történetben, úgy tetszik. Érdekes módon visszalépés történt a kamera hardverek tekintetében az előző generációhoz képest, mert kisebb szenzorokat használ a Nothing, de ezt ugye megpróbálják algoritmus segítségével valamelyest pótolni, és egyébként nem is olyan rossz. Ami egy ökölszabály mindegyik kamera tekintetében, hogy a teljes méretű felbontást egyszerűen nem érdemes használni, nem ad annyival több részletet a képeknek, viszont sokkal több tárhelyet foglal, szóval nyugodtan hagyjuk, hogy az automatika binneljen le. A főkamerával nappal és este is egész jó képeket lehet csinálni, nem mondom, hogy ez a csúcs kamera, de rendben vannak a színek, jó a vonalélesség, láthatóan normális képeket készít, és este sem jön zavarba, szóval, hogy a főkamerára igazából nincsen panaszunk, az egy korrekt megoldás, ezen az árszinten abszolút hozza azt, ami elvárható. A zoom kamera az ugye 3,5-szeres értéknél kapcsol be, ami azt jelenti, hogy ha te mondjuk csak kétszer a zoomot használsz, akkor a főkamerának próbálja a szenzor zoom funkciót használni, ami nappal egyébként egyáltalán nem működik rosszul, de este már bizonytalaná válik. Ha viszont eléred a 3,5-szeres nagyítási szintet, akkor ugye bekapcsol a zoom kamera, és ez nappal szintén korrekt, szintén nem azt mondom, hogy ez a legjobb kamera, puhább vagy kicsit a lencserajzolat, nem mindig pontos a fókusz, de alapvetően a nappali képminősége a zoom kamerának az jónak mondható. Este viszont, hát ott azért már látszik,
hogy kicsi a szenzor, és kell neki több fény ahhoz, hogy jó képeket tudjon csinálni, szóval esti ügymenetben inkább azt mondanám, hogy erős közepes színvonalat hoz. Az ultraszéles, ugye miután maga a hardware nem túl izmos, ezért aztán megpróbálja algoritmussal felturbózni a Nothing, és nappal még azt mondom, hogy lehet vele fotózgatni, hogyha olyan a téma, hogy a perspektíva megköveteli, hogy te ezt az ultraszéles kamerát használd, de alapvetően kisebb képmérettel fogsz dolgozni, és egyáltalán nem olyan jó minősége, mint a főkamerával. Este pedig hát az ultraszéles azért láthatóan küzdés szenved, nem alkalmas igazán esti fotózásra. Videózásnál az van, hogy tudja a 4K 60-at is, de az a kameraszenzor, ami benne van, ez a Litia 700C, ez elvileg, hát papíron csak 4K30-at támogat, szóval valószínűleg valami interpolálós megoldással csinál belőle 4K60-at, de egész ügyesek, szóval nem fogod okvetlenül észrevenni. 4K30 viszont teljesen a natív megoldást használja, és igazából abban sincs gond. Amivel gond van, hogy ugye az optikai stabilizáció az benne van a főkamerában és a terés szenzorban is. Azt mondanám, hogy egy közepes minőség, tehát nem szed ki mindent, de azért láthatóan dolgozik. Viszont, hogyha este használod akár a főkamerát, akár a zoom kamerát, akkor az optikai stabilizáció, meg a szemből érkező fények azért sokszor zavart okoznak a fókuszban, és akkor az elkezd hullámozni. Ez egyébként standard hiba elég sok készüléknél, szóval, hogy nem okvetlenül rónám föl a Nothingnak, de mindenképpen fontos tudni, hogy ez benne van. Az ultraszéles kamerával viszont, hát ugye csak Full HD-ban tudsz videózni, hiszen az csak 8 megapixeles, és ez azt is jelenti, hogy a minősége sem lesz túl jó. Nappal még azt mondom, hogy oké, de este nagyon-nagyon elgyengül az ultraszéles kamera képessége, úgyhogy nem feltétlenül érdemes elővenni a készüléket. Úgy összességében azt lehet mondani, hogy kamerás fronton hozza azt, amit az RC Dula megkövetel tőle, de nem hoz sokkal többet, mint a jóval olcsóbb Phone 4A, szóval, hogy igazából itt a többletpénzt azt nem a kamerás képességekre fizetett ki, pláne azért, mert ugye a 4K60 az nem is natív, hanem egy interpolált megoldás. Annak ellenére, hogy ez egy nagy méretű telefon, tehát hogy egy Type-C-szerű képződmény. Ennek ellenére az akkumulátoros képességek kapcsán nincs kifejezett meglepetés vagy előrelépés, mert 5080 mAh telep került bele, ami azt jelenti, hogy ez nem a szilícium-szén technológia, hanem még a klasszikus lítium-ion, és hát ez egy picit csalódás, mert ez azzal is jár, hogy üzemidő szempontjából sem lesz kiemelkedő, tehát nagyjából egy másfél napra lehet berendezkedni, és a töltési sebességben sem különleges a telefon, mert 50 wattos a vezetékes töltési sebessége maximum, aminél azért már ebben az árkategóriában sokan tudnak többet nyújtani, tehát töltés és üzemidő kapcsán ez egy nagyon átlagos készülék. Vezeték nélküli töltést viszont ne is keressünk benne, főleg azért, mert fémből van a hátlap, és azon ugye hát a tekercs nem nagyon tud átvinni áramot, meg hát azért sem, mert ez a 4A széria, és a 4A széria nem kapja meg ezt az extra funkciót, úgyhogy szintén az van, hogy ez megint egy olyan apró kis kompromisszum, amivel együtt kell éljél, és egy kicsit szomorú is, mert más telefonok ennyi pénzért szoktak kínálni ilyen technológiát is. Úgyhogy a helyzet az, hogy ha összegezni kéne a készülékkel kapcsolatos érzéseinket, akkor azt mondanánk, hogy igen, ez egy jó pofa Nothing telefon, de eléggé árnyékolja a képességeit és az árérték arányát, hogy van mellette egy 4A, ami nem sokkal tud kevesebbet, viszont jelentősen olcsóbb, illetve van egy tavalyi Nothing Phone 3, ami viszont többet tud és ugyanannyibe kerül. Ezért aztán jelen pillanatban azt mondanám, hogy ez nem feltétlenül megérős telefon. Elég sok is apró kompromisszum van benne, ami úgy elsőre nem tűnik soknak, amikor csak egyet-egyet említünk, de hogyha összeszedem nektek ezt egy csomagba, és azt mondom, hogy nincs benne vezeték nélküli töltés, csak 2 pundálás mondjuk a Type-C csatlakozó benne, csak 128 GB-os tárhellyel indít az alapmodell, és ennek ellenére is ugye azért elkérnek érte egy látható összegű pénzt, csak 5000 mAh körüli kapacitása van az akkumulátor, és csak 50 wattos töltési képességre hajlandó, de akkor ez a sok-sok apróság, ez így összeadódik, és a végeredmény az, hogy elég sok kis apró kompromisszumot kell meghozzál, cserébe viszont hát lesz egy nagyon egyedi hátlappal erre rendelkező készüléked, amin ez a glyph kijelző, ez kifejezetten különlegesnek számít a mai okostelefonos mezőnyben, de nem biztos, hogy ez a Nothingnak jelenleg a legjobb ajánlata. Nyilván az van, hogy kell egy kis idő, mire összerendeződnek az árak, ugye a tavalyi meg az idei modellekkel, és lehet, hogy lesz egy olyan időpillanat, amikor azt mondjuk, hogy igen, most már ezt a 4A Pro-t is érdemes számításba venni, hogyha szeretnél valami különleges telefont vásárolni, de pillanatnyilag, hogyha az exakt tudását nézzük az árához képest, akkor azt mondanám,
mondanánk, hogy hát az jó, de azért lehetne jobb is. Ha szeretnél többet tudni a készülékről, van egy részletes tesztünk a mobilarena.hu-n, nyugodtan olvassátok el. Ha úgy gondolod, hogy ez nem volt egy haszontalan videó a számodra, és még néznél hasonlókat, akkor fel tudsz a körülöttem levő gombok segítségével iratkozni. Ha pedig már feliratkozott állapotban nézted ezt a videót is, akkor nagyon szépen köszönöm a kitüntető figyelmedet, tartsd meg jó szokásodat, és találkozunk nagyon hamarosan egy következő videóban. Sziasztok!